Porgomoligott, ahogy az acetilénlámpa átvágta a megerősített acél utolsó rozsdás zsanérját. 40 éve suttogták a helyiek, mit rejtett az excentrikus Thaddeus a fekete erdő barlangjában. Amikor a hatalmas ajtó végre kifelé zuhant, a gúnyolódó tömeg előrelépett, bepillantott a folytogató sötétségbe, és hátborzongatóan elhallgatott. A chicagói telek úgy kúsznak be az ember csontjaiba. De Silas Hawthorne számára a hideg, amit a lerobbant vállalkozói irodájában érzett, semmi köze nem volt az időjáráshoz. Ez a közelgő csőd jeges szorítása volt. 34 évesen építőipari vállalkozása vérzett, 2 nem teljesített hitel és egy beszállítói per súlya alatt. Rendetlen íróasztalánál ült, halántékát dörzsölte, és egy lejárt fizetési felszólítást bámult, amikor megszólalt a telefon. A hívóazonosító ismeretlen körzetszámot mutatott Missouri déli részéről. Silas Hawthorne. A vonal másik végén recsegő hang hallatszott, vastag, lassú tájszólással. A nevem Richard Gable. Ügyvéd vagyok, Oak Havenből, Missouriból hívom. Az ön nagyapjának, Thaddeus Hawthorne-nak a hagyatékával kapcsolatban keresem. Silas hátradőlt, a szék bőre nyikorgott a csendes szobában. Thaddeus Hawthorne fantom volt Silas életében. Egy név, amelyet csak suttogva, neheztelő hangon ejtett ki néhai apja. Thaddeus brilliáns, jól kereső szerkezetmérnök volt az 1970-es években, mielőtt, ahogy a család udvariasan nevezte, mély ideológiai változáson ment keresztül. 1982-ben elhagyta családját, felszámolta vagyonát és eltűnt az Ozark-hegységben. Silas 4 éves kora óta nem látta a férfit. 2 hete hunyt el, folytatta Gable, hangjában teljesen hiányzott az együttérzés. Pangásos szívelégtelenség, mint egyetlen élővér rokona, ön az egyedüli örököse a hagyatékának. Remény, kétségbeesett és vakmerő, lobbant fel Silas mellkasában. Ha Thaddeus megtartotta volna korábbi vagyonának akár csak egy töredékét is, ez lehetne az a mentőv, amire Silas kétségbeesetten szüksége volt. Mit is tartalmaz pontosan a hagyaték, Mr. Gable? Nehéz sóhaj visszhangzott a vevőben. Egy 50 hektáros, tisztítatlan, művelhetetlen erdőterület a Blackwood Ridge lábánál, és bármi, ami a barlangban van azon a birtokon. Express postán elküldtem az okiratot és a kulcsokat. Ha a helyében lennék, Mr. Hawthorne, eladnám a megyének az elmaradt adókért, és lemosnám a kezem róla. Thaddeus nem volt éppen szeretett errefelé. 2 nappal később Silas és felesége, Chloe, egy bérelt terepjáróval navigáltak egy veszélyes, kanyargós földúton mélyen az Ozark-hegységben. Oak Haven egy elfeledett fakitermelő város volt, ahol a boltok be voltak deszkázva, és a helyiek nyílt, ellenséges gyanakvással bámulták a más államokból érkező rendszámtáblákat. Amikor megálltak egy helyi étteremben útbaigazításért, Thaddeus Hawthorne nevének említése miatt a pincérnő elejtett egy marék evőeszközt. Egy idősebb férfi kopott flanellingben a pultnál, szalvétába köpött és motyogta. Hagyni kellett volna, hogy a megye felégesse annak a remetének az erdejét. Maga a birtok elburjánzott szederbokrok és rothadó tölgyfák rémálma volt. Egy mélyen barázdált felhajtó végén egy romos, egyszobás kunyhó állett, amely úgy nézett ki, minthogyha egy erős széllökés laposra dönteni. De nem a kunyhó ragadta meg Silas képzett vállalkozói szemét, hanem a közvetlenül mögötte lévő sziklafal. A tornyosuló mészkősziklába egy bejárat volt vésve, de ez nem természetes barlangnyílás volt. A sziklát kifúrták, ipari precizitással simították, és egy elképesztő mérnöki alkotással lezárták. Egy tömör acél zsilipajtó, amely egy hidegháborús nukleáris bunker bejáratára hasonlított, zökkenőmentesen illeszkedett egy láb vastag beton támfalba. Nehéz, rozsdás, emberi ökölnagyságú lakatok rögzítették a hatalmas keresztgerendákat az ajtó felett. Mi a világon ez? Suttogta Chloe, szorosabbra húzva kabátját a nedves hegyi szél ellen. Kinyújtotta a kezét, kesztyűs kezével végig simította a gödrös, jeges acélt. Silas, ez nem barlang, ez egy páncélterem. Mérnök volt, motyogta Silas, miközben a zsanérok puszta méretét vizsgálta. Egy pokolian jó. Biztosan ő öntötte ezt a betont. Tudod, mennyi pénzbe és erőfeszítésbe kerülne ennyi acélt felvinni erre a hegyre? Miért tenné ezt valaki, csak hogy lezárjon egy nedves lyukat a földben? Mielőtt Chloe válaszolhatott volna, nehéz gumik ropogása a kavicson megtörte a csendet. Egy makulátlan fekete pick-up gurult fel az elvadult felhajtón.
Egy férfi szállt ki, aki szabott gyapjukabátot viselt, ami teljesen oda nem illőnek tűnt a vadonban. Éles vonásai, ezüst haja és egy mosolya volt, ami nem érte el hideg, számító szemeit. Ön Dávid fia lehet? Kiáltotta a férfi, gyakorlott könnyedséggel navigálva a szederbokrok között. Én Thomas Copeland vagyok, Oak Haven polgármestere. Gable-től hallottam, hogy jön, hogy megvizsgálja a pusztulást. Silas ösztönösen felállt, Chloe és a polgármester közé állva. Pusztulás. A nagyapja nehéz ember volt, Silas, mondta Copeland, néhány lábnyira megállva. Megsértette a megye jó indulatát. Szemetet halmozott fel, túrázókat fenyegetett, és végtelen fejfájást okozott az adminisztrációm számára, amit egy általa épített ajtón láttam. Ez egy szerkezeti veszély. Azért vagyok itt, hogy felajánljak egy kiutat. $15,000 készpénz az okiratért. Ma aláírhatja, visszamehet Chicagóba, és soha többé nem gondol erre a nyomorult szikladarabra. $15,000. Ez fedezné Silas azonnali bérköltségét, és még egy hónapig távol tartaná a bankot a nyakáról. Csábító, tiszta szakítás volt. De Silas a páncélajtóra nézett, majd vissza a polgármesterre. Copeland megpróbált nem törődömnek tűnni, de Silas észrevette, hogy a férfi szemei idegesen a rozsdás acélra villannak. Egy izom rángatózott Copeland állkapcsában. Nem azért volt itt, hogy egy szerkezeti veszélyt takarítson el. Kétségbe esetten akarta birtokolni, ami az ajtó mögött volt. Értékelem az ajánlatot, polgármester, mondta Silas simán, előrelépve, és új perceivel megkopogtatva az acélt. Sűrű, nehéz puffanást hallatott. De azt hiszem, előbb megnézem, mit hagyott rám a nagyapám. Copeland udvarias mosolya eltűnt, helyét tiszta megvetés vette át. A nagyapád őrült volt, fiú, az ajtó mögött csak rothadó szemét és az őrület öröksége van. Ha kinyitod azt a barlangot, visszahozod a bűzét a városomba. Ne mondd, hogy nem figyelmeztettelek. A polgármester sarkon fordult, visszaszállt a teherautójába, és elhajtott, nedves kavicsot szórva maga után. Silas Chloe-ra nézett, az adrenalin szikrája végre áttörte pénzügyi depresszióját. Hívd fel a bankot Chicagóban. Mondd meg nekik. Szükségem van egy 3 napos hosszabbításra. Aztán keressétek meg a legközelebbi nehézgép kölcsönzőt. Szükségünk van egy oxigén-acetilén égőre, egy sarokcsiszolóra és egy generátorra. Szombat reggelre a Blackwood Ridge-hez vezető út egy eltorzult karneválra hasonlított. Egy olyan kis és szórakozásra éhes városban, mint Oak Haven, a titkok voltak a helyi valuta. A hír, hogy Thaddeus Hawthorne elidegenedett unokája ipari vágókat hoz, hogy áttörje az őrült ember páncéltermét, futótűzként terjedt. Közel 50 ember gyűlt össze a birtok határán. Néhányan a pick-upjaik platóján ültek, langyos kávét iszogatva. Mások a rendőrségi szalagra támaszkodtak, amit Silas kifeszített, hogy távol tartsa őket. Nevettek, fogadásokat kötöttek, hogy a barlang tele van-e régi újságokkal, lopott holdfénnyel vagy emberi ürülékkel. Copeland polgármester is ott volt, a tömeg hátuljában állt, karjait szorosan összefonva a mellkasán, arca sápadt és olvashatatlan volt. Silas felbérelt egy helyi szabadúszó hegesztőt, Brodyt, egy nagy darab, csendes férfit, akit nem érdekeltek a városi politikák, amíg készpénzben fizettek. Brody 3 gyötrelmes órán át dolgozott a megerősített zsanérokon. A sarokcsiszoló fülsiketítő sikolya és a vakító narancssárga szikraeső uralta a tisztást. Az égő fém és a régi ózon szaga vastagon szállt a hideg levegőben. Ez katonai minőségű acél, ember, kiáltotta Brody a generátor zúgása felett, levéve hegesztő maszkját, hogy letörölje a verejtéket a homlokáról. Aki ezt építette, nem csupán az embereket akarta távol tartani, valamit be akartak zárni. Légmentesen zár, csak vágd el. Kiáltott vissza Silas, szíve a bordáihoz kalapált. A várakozás émeítő volt. Mi van, ha Copelandnek igaza volt? Mi van, ha csak egy megtört elme szánalmas gyűjtögetése volt? Utolsó utazási pénzét Brody felbérlésére tette fel. Ha ez kudarc, Silas tönkrement. Utolsó zsanér, jelezte Brody, beindítva az acetilén hegesztőt. Vakító kék láng csókolta a rozsdás fémet. A percek óráknak tűntek. A tömeg morajlása elhalt, helyét kollektív, lélegzetelállító feszültség vette át. Éles, erőszakos recsenéssel a végső acélcsap engedett. Takarodjatok!
kiáltotta Brody, hátrálva. A hatalmas páncélajtó, mely könnyedén 2 tonnát nyomott, nyögött a sérült tengelyén. Egy másodpercig ott lógott, dacolva a gravitációval. Aztán a szakadófém kínzó csikorgásával előre bukott és a földbe csapódott. A becsapódás megrengette a földet, hatalmas porfelhőt és porrázúzott mészkövet küldve a levegőbe. Egy hullámnyi levegő áramlott ki a barlang sötétségéből. Nem egy természetes barlang nedves, földes illata volt. Természetellenesen száraz illata volt, motorolaj, régi bőr és egy halvány, édes kémiai tartósítószer illatával keverve. A gúnyolódó tömeg előre nyomult a rendőrségi szalag ellen, nyakukat nyújtogatva. Silas bekapcsolt egy nagy teljesítményű katonai zseblámpát, melynek sugara éles fehér hengert vágott a leülepedő poron keresztül. Átlépett a leomlott acélajtón, csizmája ropogott a simított betonon. Chloe szorosan követte, kabátját markolva. Beléptek a barlangba, és a zseblámpa sugara a szoba közepére esett. Kint a tömeg morajlása elhallgatott. Nem halkult el. Hirtelen megszűnt, mintha valaki elvágta volna az egész világ hangkábelét. A csend azonnali, súlyos és folytogató volt. Nem volt szemét, nem volt újsághalmaz. Az óriási, mesterségesen kiegyenlített barlang közepén, Silas zseblámpájának sugarában csillogva egy érintetlen, cseresznyepiros 1978-as Lincoln Continental állt. A króm lökhárítók tökéletesen visszaverték a fényt. A gumik teljesen fel voltak fújva. Az autó úgy nézett ki, mintha épp most gurult volna le a bemutató teremből, de nem egy teljes méretű luxusautó lezárt hegy belsejében való parkolásának puszta lehetetlensége bénította meg a tömeget, hanem a rendszámtábla. Silas folytott, borzalmas zihálást hallott a mögötte álló tömegből. Enyhén elfordította a fejét, és meglátta Copeland polgármestert. A férfi előre tolta magát a szalaghoz, arca teljesen vértelen volt, térdei láthatóan megbicsaklottak. Silas lassan az autó felé sétált, zseblámpája remegett. Ahogy közeledett a vezető oldalhoz, látta, hogy az ablak le volt húzva. A kémiai tartósítószer illata erősödött. Bevilágított a belső térbe. A kormánykerékre dőlve, egy kifakult, de kifogástalanul tiszta virágos ruhában egy emberi csontváz volt. A csontok az időtől megsárgultak, de teljesen épek voltak, a kormányoszlophoz rögzítve, nem láncokkal vagy kötelekkel, hanem egy vastag, nagy teherbírású rendőrségi bilincspárral. A bal kéz csontos gyűrűsujján egy hatalmas, jellegzetes smaragdzöld gyűrű pihent. Pontosan az a gyűrű, amelyet Evelyn Copeland, a polgármester édesanyja viselt azon az éjszakán, amikor 35 évvel ezelőtt nyomtalanul eltűnt. Egy eltűnés, amelyet a város egyöntetűen egy kitalált, vidéki szeretőnek tulajdonított. Ó, Istenem! Folytotta el Chloe, befogva a száját és hátrálva. Silas elfordította tekintetét a maradványokról, és a jobb első ülésre nézett. A makulátlan fehér bőrön szépen elrendezve egy vastag, bőrbe kötött főkönyv, egy halomerősen szerkesztett rendőrségi irat és egy sárga boríték pihent. A borítékra Thaddeus éles, aprólékos kézírásával, vastag fekete filctollal 3 szó volt írva: az igazi szörnyek. Silas lassan benyúlt az autóba, keze Evelyn Copeland csontvázkarjától néhány centire lebegett, és felvette a borítékot. Visszafordult a barlang bejárata felé. A város lakói megdermedtek, abszolút rettegéssel bámulták múltjuk szellemét. Copeland polgármester térden állt a földön, a mellkasát szorongatta, lélegzete szaggatott, pánikszerű zihálással jött. Thaddeus Hawthorne nem volt őrült gyűjtögető. Ő volt Oak Haven legsötétebb, leghalálosabb titkának őrzője, és az ajtó kinyitásával Silas épp most festett célt a saját hátára. Káosz tört ki, nem üvöltéssel, hanem hirtelen, erőszakos dulakodással. Thomas Copeland polgármester, akit korábban anyja fantomja bénított meg, hirtelen előrevetette magát, és kétségbe esett állatként mászott át a rendőrségi szalagon. Szabott gyapjukabátja beakadt a sárga műanyagba, letépve azt, ahogy a földre esett, és az nyitott széf felé mászott. Vigyék el onnan, sikoltotta Copeland, hangja hisztérikus hangmagasságba tört. Reszkető, mániákus ujját Silasra mutatta. Ő ültette oda. Azaz őrült Hawthorne ültette oda. Higgins szerif, tartóztassa le azt az embert. Biztosítsák ezt a területet. Csukják be azt az ajtót.
Dale Higgins szerif, egy vastagnyakú férfi, akinek az egyenruhája 2 számmal kisebbnek tűnt, kilépett a megbénult tömegből. Kezét idegesen lebegtette szolgálati fegyvere markolata felett. A makulátlan Lincoln Continentalban lévő csontvázmaradványok a hiperventiláló polgármester és Silas között nézett, aki most pajsként szorította a sárga borítékot a mellkasához. Lépjen el a járműtől, Mr. Hawthorne, parancsolta Higgins. Hangjából hiányzott a szokásos tekintélyes dörgés. A bűnügyi helyszín puszta lehetetlensége a csontjáig megrázta a rendőrt. Silas nem mozdult. Szíve úgy dörömbölt a bordái között, mint egy csapdába esett madár. A kezében lévő borítékra nézett. Az igazi szörnyek. A vastag fekete tinta, mintha beleégett volna a retinájába. A szakadék szélén álló ember hideg bizonyosságával tudta, hogy ha átadja ezt a borítékot Higgins szerifnek, az örökre eltűnik. Oak Haven városa a saját elszigetelt hatalmi tengelyén működött, és Copeland polgármester volt a fiú, aki körülforgott. Ne jöjjön közelebb, szerif, figyelmeztette Silas. Hangja meglepően stabil volt, annak ellenére, hogy az adrenalin elárasztotta az erejét. Hátrált, amíg a válla neki nem ütközött a barlang hideg mészkőfalának. Ez magántulajdon, és ez egy szövetségi bűnügyi helyszín. Nem nyúlhat ehhez a bizonyítékhoz. Én vagyok a törvény Oak Havenben, ugatta Higgins, nehéz léptekkel átlépve a leomlott acélajtón. Adja át az ellopott tulajdont, fiam, mielőtt bilincsbe verem gyilkossági nyomozás akadályozásáért. Ellopott? Chloe hangja áthatolt a feszültségen, éles és átható volt. Visszavonult Brody a hegesztő súlyos tömege mögé, és magasan a levegőben tartotta okostelefonját. A kamera lencséje közvetlenül a polgármesterre és a serifre mutatott. Van itt jelünk, szerif. Épp most élőben közvetítek egy chicagói híradó tippoldalára. 300 ember nézi. Ha megérinti a férjemet, vagy megérinti azt az autót, az FBI-nak meg lesz a videó, mielőtt még felolvashatná neki a jogait. Higgins megdermedt, csizmája a betonpadlón csikorgott. Chloe telefonján a piros felvételjelző fény figyelmeztető jelzőfényként villogott. Copeland polgármester fájdalmas hangot hallatott, ezüstös haját tépve. Lőd le a telefont, Dale. Pusztítsd el. Megpróbálja tönkretenni a családomat. Brody, aki csendben pakolta az acetilén lámpáját, lassan felállt teljes, toronymagas magasságába. Felvett egy nehéz, tömör, acélfeszítő vasat a szerszámos ládájából, és lazán a vállára támasztotta. Teljes undorral nézett le a polgármesterre. Én nem tenném ezt, sheriff. Azt hiszem, a chicagói hölgynek igaza van. Ez már nem helyi ügy. A kint lévő tömeg teljesen szétesett. Néhányan visszavonultak a teherautóik felé, rettegve attól, hogy belekeverednek abba a sötét történetbe, ami a hegyből szivárgott ki. Mások kérdéseket kiabáltak, követelve, hogy megtudják, mit ért a polgármester az anyjáról. A levegő sűrű volt évtizedekig elfojtott paranoiával és méreggel. Látva, hogy a sheriff habozik, Silas gyorsan feltépte a manila borítékot. A szeme végigfutott a súlyosan cenzúrázott rendőrségi akták első oldalán, majd egy sárga jogi jegyzettömb papírra írt levélre tévedt. Thaddeus Hawthorne kézírása kifogástalan volt. A tollvonások nem árultak el őrültséget, csak hideg, számított dühöt. A szerencsétlen léleknek, aki feltöri a pecsétemet, kezdődött a levél. Ha ezt olvasod, halott vagyok, és Oak Haven városa még lélegzik. Ez egy bűn, amit rád hagyok, hogy kijavítsd. Silas gyorsabban olvasott, szeme minden egyes mondattal tágra nyílt. Őrültnek neveztek, amikor köhög figyelmeztettem őket a Blackwood Gát projektre 1979-ben. Azt mondták, paranoiás remete vagyok. De a mérnöki tudomány az igazság tudománya, és a beton nem hazudik. A gátat silány anyagokból építették. A szerződéseket William Copeland polgármester Thomas apja felduzzasztotta és elsikkasztotta. De a korrupció nem ért véget az ellopott adóforintokkal. A költségek csökkentése érdekében William megengedte az Apex Chemical Corporationnek, hogy több ezer gallon mérgező szennyvizet pumpáljon a víztározó alapjába. Megmérgezték a víztartót, hogy felépítsék birodalmukat. Silas felnézett. Tekintete Thomas Copeland, polgármester remegő alakjára szegeződött. A férfi tágra nyílt, rémült szemekkel bámulta a levelet Silas kezében, mint egy ember, aki nézi, ahogy a hóhér élesíti a baltát. Evelyn rájött.
mondta Silas hangosan, hangja visszhangzott a barlang boltozatos mennyezetéről. A kint lévő tömeg ismét halálos csendbe burkolózott, feszülten hallgatózva. Megtalálta a főkönyveket. Az anyád rájött, hogy az apád mérgezi a várost. Copeland hevesen rázta a fejét. Hazugságok. Egy beteg, eltorzult öregember fecsegése. Silas figyelmen kívül hagyta, és Thaddeus vallomásának következő bekezdését olvasta. Evelyn 1982. november 12-én éjjel jött hozzám. Elhozta a főkönyveket. Elhozta a bizonyítékot. Rettegett. Azt mondta, William és a saját fia, Thomas, megfenyegették az életét, ha a hatóságokhoz fordul. Azt mondtam neki, segítek neki elmenekülni, de már túl késő volt. Silas lélegzete elakadt. Ránézett a kormányhoz bilincselt csontvázra, a virágos ruhára, a smaragdgyűrűre. Megtaláltam őt ennek a Lincoln Continentalnak a csomagtartójában, a birtokom mögötti erdei úton parkolva. Megfojtották. El akarták temetni az erdőben, és azt állították, hogy elszökött. Elloptam az autót, elloptam a bizonyítékaikat, és megépítettem ezt a páncéltermet. Tudtam, hogy Higgins sheriff elődje, Williams a fizetési listáján volt. Tudtam, hogy a helyi igazságszolgáltatás csak fantázia. Így én lettem a bűnük őrzője. Evelynt és az igazságot 3 láb beton és 2 tonna acél mögé zártam. Tudtam, hogy egy nap a köhög kapzsiságuk arra kényszeríti őket, hogy kinyissák, vagy az én vérvonalam fogja. Segítettél megölni őt? Silas kijelentette, a kinyilatkoztatás puszta súlya 10 fokkal csökkentette a hőmérsékletet a barlangban. Rámerett Copeland polgármesterre. Apád megfojtotta, és te segítettél neki eltussolni. Thaddeus nem ölte meg Evelynt. Épített egy sírboltot, hogy megőrizze a bizonyítékokat, amiket el akartál temetni. Fogd be! Kiáltotta Copeland, felkapaszkodva a lábára. Rávetette magát Silasra, kezei karmosként kinyújtva. Mielőtt Silas reagálhatott volna, Brody meglendítette a nehéz acélfeszítő vasat. Nem a polgármestert találta el, hanem erőszakosan a makulátlan Lincoln Continental motorháztetőjéhez csapta. A fülsiketítő dörrenés lövésként visszhangzott az zárt térben. Copeland hátrált, megbotlott és a földre esett. Hátra, Tommy! Morogta Brody, hangja mély, veszélyes morgás volt. A fiú olvas, és azt hiszem mindannyian hallani akarjuk a többit. Higgins sheriff mozdulatlanul állt, verejték gyűlt a homloka mély ráncaiban. Az Oak-haveni hatalmi dinamika percek alatt szétesett, a Chloe telefonján lévő élő közvetítés. A megőrzött autó fizikai bizonyítéka és a Silas kezében lévő elítélő levél olyan csapdát hozott létre, amelyet semmilyen kisvárosi korrupció sem tudott felszámolni. Copeland sheriff a földről kapkodta a levegőt, mellkasát szorítva. Tartóztassák le, rágalmazza a családomat. Ez koholmány. Fogd be a szád, Thomas. Egy hang ugatott a tömegből. Egy idős férfi, erősen egy fabotra támaszkodva, áttörte magát a széttépett rendőrségi szalagon. Reszkető, ízületes ujját a polgármesterre mutatta. A feleségem leukémiában halt meg 86-ban. Rekedt az öregember, hangja évtizedekig elfojtott bánattól és hirtelen vakdühétől remegett. A gerinc keleti oldalán élők fele elvesztett valakit rákban akkoriban. A víz 5 évig rézízű volt, és apád azt mondta, hogy csak ásványi lerakódások. Megmérgeztél minket. Megölted a saját anyádat, hogy elrejtsd. A tömeg előre tört. A félelem láthatatlan gátja, amely évtizedekig védte a Copeland családot, teljesen elpárolgott. A dühös mormogás veszélyes, egységes üvöltésé változott. Álljanak vissza, kiáltotta Higgins sheriff. Végül elővette a fegyverét, de a földre irányította, bizonytalanul, hogy kit védjen. Chloe, hívd az állami rendőrséget, parancsolta Silas. Mondd meg nekik, hogy túszhelyzetünk van és egy biztosított bűnügyi helyszínünk. A helyi rendfenntartás kompromittált. Látva a választópolgárai szemében lévő puszta gyűlöletet, Copeland polgármester bátorsága végre megtört. Az arrogáns politikus szánalmas, rettegő héjjá vált, hátra evickélt, megcsúszott a nedves kavicson, és a pikapja felé rohant. Ne engedjék el, kiáltotta az öregember. 3 nagy darab férfi a tömegből a polgármester után sprintelt, a földre teperték és lefogták, miközben az jajgatott. A páncélteremben az adrenalin kezdett kiürülni Silas rendszeréből. Visszanézett Evelyn Copeland csontvázára.
35 éve ült a sötétben. Thaddeus nem őrültségből hagyta el családját. Elszigetelte magát, hogy megvédje őket a Copelandek bosszújától. Ő egy védelmező volt. Silas suttogta. Brody odasétált, zsírt törölve a kezéről. A nagyapád kemény ember volt, Silas, de becsületes. Tartozom neked egy bocsánatkéréssel. 45 percbe telt, mire a Missouri állami autópálya rendőrség navigált a veszélyes fakitermelő utakon. Konvojban érkeztek a járőrkocsik, szirénázva, és a fákra piros-kék fényt festve, majd 2 szövetségies UV követte őket. Chloe élő közvetítése teljesen megkerülte a helyi joghatóságot. Az ingatlant lezárták. Copeland polgármestert egy járőrkocsiba rakták, Higgins szeriffet pedig őrizetbe vették. Egy éles szemű FBI ügynök közelített Silashoz. Sterling ügynök, átvesszük a helyszínt. Ön rendelkezik a dokumentumokkal. Silas átadta a manila borítékot és a főkönyvet. Minden benne van. A sikkasztás, a mérgező hulladéklerakás és a gyilkosság indítéka. Sterling átlapozta a főkönyvet. Ez hihetetlenül alapos. Ezek a környezeti bűncselekmények hatalmas szövetségi tisztítási alapot fognak kiváltani. Bátor dolgot tett ma, Mr. Hawthorne. Szükségünk lesz a vallomására, de egyelőre ez egy szövetségi bűncselekmény helyszíne. Silas bólintott, érezve a valóság nyomasztó hullámát. Tisztázta nagyapja nevét, de még mindig egy adósságban úszó vállalkozó volt. Sóhajtott. Gyere, Chloe, keressünk egy olcsó motelt. Ahogy elfordultak, hogy elmenjenek, Brody kilépett a barlangból, egy nehéz, rozsdás fém szerszámos ládát cipelve. Nehéz puffanással tette le a béreltes UV motorház tetőjére. Hé, Chicago! Kiáltotta Brody. Mielőtt a szövetségiek kirúgtak, ezt találtam a Lincoln csomagtartójának padlója alatt. Silas összevonta a szemöldökét. Mi ez? Thaddeus mérnök volt. Brody elmosolyodott. Hagyott egy cetlit a tetejére ragasztva. Apád neve van rajta. Silas habozott, majd felpattintotta a rozsdás zárakat, és visszadobta a fedelet. Chloe felkiáltott. Silas teljesen abbahagyta a lélegzést. Belül a halványuló fényben tompasárgán csillogva, szépen rendezett sorokban tömör aranyrudak pihentek. Egy kézzel írott cetli pihent a tetején. David, olvasható a cetlin. Nem lehettem az az apa, akire szükséged volt, mert az a szörnyetek kellett, hogy legyek, akitől féltek. Mindent felszámoltam, ami a tulajdonomban volt, mielőtt eltűntem. A készpénz elvesztette értékét, de az arany megmaradt. Használd ezt arra, hogy újjáépítsd, amit el kellett hagynom. Bocsáss meg egy régi szellemnek. Könnyek szúrták Silas szemét. Az arany jóval több mint $1 millió ért, ami elég volt ahhoz, hogy megmentse vállalkozását és biztosítsa családja jövőjét. Menjünk haza, mondta Silas halkan, becsukva a szerszámos ládát. Chloe-ra nézett, őszinte mosoly terült szét az arcán. Meg kell mentenünk egy vállalkozást. Silas Hawthorne elhajtott a hegytől, maga mögött hagyva a szirénákat és Oak Haven korrupt dinasztiájának szétzúzott maradványait. Kétségbeesett vállalkozóként érkezett, adósságban úszva, egy elrendezett szellemtől várva kifizetést. Ehelyett egy szörnyű igazságot tárt fel, lebontott egy évtizedes mérgező rendszert, és visszaszerezte nagyapja beszennyezett becsületét. Az elhagyatott barlang feladta halálos titkait, bebizonyítva, hogy az abszolút igazság soha nem maradt sötétben eltemetve.